A Solymók istennője vagyok. Eljöttem hozzád, hogy add vissza Fehér Solymók mentőfia. Jaj, fájdalmat okozok neked. Elveszett az a kincs. Márján elégett. Annak életét mentette meg, akit a legjobban szeretek. Add vissza Solymók, mentőfia! Követeled? Hát nem ajándékoztad nekem. Egy szóval sem mondtad, hogy majd visszakéred. Add vissza Solymók, mentőfia! Nekem adtad, enyém volt, nem kérheted. Ha az ajándékozó visszakövetelheti adományát, elmerjük-e fogadni csak egy jó szót is, vagy egy mosolygó tekintetet? Az, akit szeretik, egyszer csak visszakéri ezt a néhány sugarat, amit néha rám hazadott. Honnan megy a kedvetés előtt? Hogy éljen tovább? Ravasz vagy, de nem szedsz rá engem. A Solymók enyém. A leány, aki helyett elének, a Hogyberi csóramosi. Az ő mennyasszonya esküköti hozzá. Úgyse szeret téged. Úgyis az égi csónakos szereti. Miatta éget el a madár. Hát nézd rá most a lány a Solymóját, add ott nekem. Én elviszem ahhoz, akihez elérkezett, akire vágyakozik. És aki szerelmesen várja. Cserébe visszahozom neked a Solymót, hisz úgy siratom. Nem! A Solymóm a tiéd lehet, többé nem háborgatlak miatta, esküszöm. Még nem is tudom, mit ér az a madár. Ezerszer többet, mint segítenéd. Elnyered vele a világ minden birodalmát, és a nap császárának leányát. Nászajánékkor megmondhatod a holdat, benne a Hold-beli csónakost és feleségét válaszanak, akit a földön el nem értél. Az ég elég elére. Hallgass! Te nem vagy áldos leány, és istennő se vagy, te csak az én kísértő álmom vagy. De megérdemelted. Miért is sajnáltam a Solymómat egyetlen önét? Te mit érsz? Te buborék! Te semmi! Pusztulj! Derék legény. Ezt vártam tőle. Hát te? Ki vagy? Hasonlók! Isten nője! Pába szem, eljöttem hozzád, hogy add vissza Fehér Solymómat. Nem az enyém. Mentefi a király fié volt, de Márján elégett, hogy most ki. Ő legényedé a Hold-beli csónakosé. Jobban mondva, te vagy az övé. És ha szárnyamon felröpítlek hozzá, biztos remélted legdrágább fiúkámat. Fel tudnál repíteni a Hold-beli csónakoshoz? Igen. Meg tudnál tenni, amire ő maga sem képes? Igen. És ott tűnik mellett az égi sajtán? Igen. És együtt dolnál? Igen. Én is Istenő lennék, mint te? Igen. Én lennék a Hold-beli csónakos felesége? Igen. Én nem akarom a Hold-beli csónakos felesége lenni. De én tudom, hogy a mágia halált is vállaltad érte. Helyetted égettem az én csodamadarám. Félek a Hold-beli csónakostól. Meghalni nem félek. Sokszor közel állj már hozzám a halál, de őtőled félek. Már nem szereted őt. Pedig látod, ő szent. Ő jegyesed, várj rá. Hogy messze van, hogy idegen, hogy nem is lehet szeretni. Nem is értem, hogy miért vágyakoztam utána. De itt van mellettem medve, fiam. Szeret engem, vigyázod rá, nem engedett meghalni. A közelségtől nem láttam meg. Valaki olyan nekem, mint a saját szívem, hogy már nem is látom. Azt hiszem, ez a szerelem. Nem akarsz is velő lenni. Ember vágya vagyok, amit meg nem hallok, és titeket nem értelek! De te a messzi csónakos mennyasszonya vagy. A fő miért adtál a szem? Most szállj velem! Nem többi a segíts! Nem csalódtam bennetek. Megismertétek a Solymóm istennő csőrét. A szíveteket vágytam ki, hogy egymás mellé tegyem őket. Úgy bevoltam, kupacolódok, szegények! De most jók legyetek egymáshoz, mert különben visszajövök, és újra megismeritek a csőrömet. Éljetek boldogul! Rosszat álmodtál, kalandom.
én meg azt álmodtam, hogy el akart vinni tőle. De én nem mentem. És én nem adtam. Nem is adok, amíg élek. Nem is. Shalom, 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 sh
Ők a gondom hajlát. Rossz kedvem van, végtem, rád sem ismerek. Nincs okom a vígságra. Na de hagyjuk ezt. Hát én azért tettem, hogy én vállaimról letegyem a gondokat. Én elküldtem hozzád a legidősebb gyermekemet, Endre fiát. Az ügyeskedjék nálad. Most hazaviszem. Átadom neki az uralkodást. Én már rászolgáltam egy kis pihenésre. Üljön a trónon, én meg majd szundikálok a kemencemben. Bizony nagy bánatért mind a kettőket már csak el kell, hogy mondjam. No, eltörött a kölcsönszekér, rúgja vagy jobban. Egy napon eltűnt azért egyetlen kis leányom, egy darabig még látták, hol itt, hol ott. De már nagyon régen nem kaptam hírt felőle. Azt se tudom, éle, hal-e. Aztán a te fiad is el. Nem tehetek róla, mindig úgy bántam vele, mintha a saját fiam volna. Ej, hogy cimborok! A szép fiam miért ne fájunk meg? Mi ki sem látszott a földből. Már akkor is elcsatlakolt a hóvezőkön. Néha egy fél évben is. Aztán egyszer csak ott vonalazta megint az amitélet az asztalon végén. Csalámban leült a mentő. Majd megjön a napokban. Vagy ha nem az hónap múlva, vagy év múlva. A lányodat se fél. Van, aki elmászkálik mocskor terítésen. Ja, meg tudni hová? És aztán egy szép napon visszajött. Úgy látszik, a te lányom is ilyen. Ismerem én a lányomat, biztosan nagy baj érte. Na én akkor, ha megyünk egy csonnyelű vizsgával megjön a lányom, meg az én fiam. Nincs kedvem a tréfára. Nem lesz már nekem örömem ebben az életben soha. Lányom, nagyon jó házasságot köt. Laporszárnál csak az éjszaki sort még gazdag. Hát, ha szeretném, hogy már tegyen meg a kezdet. Na, ide figyelj le. Az éngedtem, hogy hazavigyelek. Mostantól ereszel a király. Meg mindjárt király azt is hogy magad, ezt nem mondtam, de megengedem. Hanem aztán vége legyen a kószállás. Én is csak addig jártam részszármas kapni, amíg királyi voltam. És neki sajnán, talán nem is választottál olyan rosszul, mint kimire. Az én fiam, én az, hogy nagy csavargó, de helyén van az eszed, szíved, bátorság. Nem csak én mondom, legjobb mindenki tudja, hanem az országunk fagyos és szemben. És nem fogsz visszavárni. Akkor megmondom neked. Akkor szállvár szegény, nem olyan nyomorúság. Jártam rúzsgazdag déli birodalmakban, ahol a cifra palotát lépcsői sereges tűletek el a holdusok, a korbáccsal elmentergetik őket. A földön nem maradtak húrát, szőlőt, még zabot se. Az egész országban egyet kérdése találsz, hogy mérő a legyen. De nem és nem gyökörnek senki. Még aki a részszarvas megüti arra, és azt mondják, hogy cudar ember! Legyet egy pont. Ilyen a lapkirály és a lapkirály. Hobbira! Thank you.
meghalni. Aki úgy sem ér.